Sziasztok! Üdvözlök mindenkit ezen a szép tavaszi délutánon. Helyzetjelentés következik. November közepén ugye megvolt az első bőreltávolító műtétem, ami a combomról távolította el a bőrfelesleget. Ez azóta nagyon szépen gyógyul, és elég látványos a változás. Már 2 kilót sikerült felszednem, 71-ről 73 kiló lettem. Ezt remélhetőleg izomba szedtem fel, mégis az összkép olyan, mintha jobban összementem volna, hiszen az izom nem olyan terebélyes, mint a zsír vagy a bőr, mégis nagyobb a tömege. Jelenleg a következő bőreltávolító műtétemre készülök, ami jövő csütörtökön lesz április 11-én, 10-e volt a terv, de halasztották egy napot. A tervek szerint a fenekemből távolították volna el a második körben a bőrt tavasszal, viszont a doktor úr februárban megvizsgált, és azt mondta, hogy ennyi idő nem elég arra, hogy elég izmot szedjek fel a fenekemre, és szerintem sem, bár már látszik a változás, hiszen én az elmúlt 3 hónapban mindent megpróbáltam, rengeteget edzettem fenékre, heti 3-szor, nagyon sokat gumikötelekkel, amiket szívből utálok, ilyen csajos, popsis gyakorlatok, amik hát nem nagyon nekem valók, nem az én stílusom. Én legszívesebben fekve nyomnék ehelyett, vagy húzóckodnék, vagy valami hasonlót, de még őszig így biztosan koncentráltan fenékre kell majd edzenem, azért én mondjuk edzéseken jól szórakoztam, tehát beleéltem magam ebbe a hülye picsa szerepbe. Tehát abban maradtunk a doktor úrral, hogy a második műtéten a karomról szedik le a felesleges bőrt, ezt meg is mutatom, tehát elég rosszul néz ki ez a felesleges bőr, és ennek a felét tudják leműteni, hiszen ha az egészet eltávolítanák, akkor olyan ereket szorítana el a vágás, amik megakadályoznák a keringést. Tehát gondolom, akkor megállna a keringésem, le kéne vágni a karjaimat, nem nyomhatnék többet fekve, nem is húzockodhatnék, hát ez így nem lenne túl poén. Tehát a műtét után a maradék bőrt ki kell töltenem izommal, ezzel párhuzamosan sajnos a fenekemre is tovább kell építenem az izmot. Azért fontos megemlítenem itt a motiváció szempontjából, hogy ugyan 4 éve edzek már, de az elmúlt fél évben fejlődtem a legtöbbet. Ezt példákkal is szemléltetem. Az első példa a fekvenyomás, amivel évekig próbálkoztam, de valahogy a 37 kiló sose jött össze. Már a 2021-es fekvenyomó versenyen is megtréfált a 37 kiló. Most pedig mindössze 2 hónap, hogy gyakoroltam rá, ezután nem csak a 37 kiló ment ki, de a 38, aztán a 39 kiló is, ez utóbbi 2 egyedzésen belül. Hát emiatt nagyon boldog vagyok, főleg azért is, mert ugye heti 3-szor alsótestre edzettem, és csak egyszer a felsőtestre. Természetesen itt célom a 40 kg, majd ha már újra edzhetek a karomra, ez ugye 1,5 hónapos kihagyás lesz a műtét után. A második példám a fejlődésemre a húzóckodás, amivel 1991 óta szemezek, amikor a Terminátor 2-ben megláttam Linda Hamiltont, azaz Sarah Connort, csak hát a testalkatom nem volt hozzá megfelelő. Aztán az elmúlt 4 évben folyamatosan próbálkoztam vele, először gumikötelekkel, majd úgy, hogy felugrálva húztam fel magam. Ezek ilyen vicces, inkább szerencsétlen, haldokló, szöcskés mozdulatok voltak.
Aztán idén februárban végre sikerült magam szerintem szabályosan felhúzni, mindenféle segítség nélkül. Ez szintén hatalmas örömet okozott. Azóta próbálok ebben is fejlődni. Itt az a célom, hogy teljesen nyújtott karral indítva tudjam magam felhúzni. A harmadik példám a hasgörgős gyakorlat, amit amikor 3,5 éve kipróbáltam, egyszerűen nem ment, rögtön hasra estem, aztán nagy nehezen az évek alatt eljutottam 10 ismétlésig. Idén évelején viszont kitűztem célként, hogy minden héten egyel növelem a számot, így március végére eljutottam a 4x20 gurulásig, ami a célom volt. Ezzel ezt a hasazós gyakorlatot én ki is pipáltam, már nagyon unalmas, most egy nehezebbet szeretnék megoldani, ami igazán látványos, lógásból a fej felé kell emelni a lábamat, ezt videón szemlélteti is az edzőm, Tippel Zsuzsi. Jelenleg ez még egyáltalán nem megy, gyengének érzem magam hozzá, mint a lepkefing, de szuper kihívást jelent. És hogy minek köszönhető a fejlődésem? A legfontosabb talán, hogy végre nem csökkentett kalórián vagyok, 1400-1500 kalórián, hanem napi 1800-2200 kalóriát tehetek attól függően, hogy épp edzős nap van, vagy pihenőnap, de mivel szinte minden nap edzek, ezért beálltam olyan napi 2100 kalóriára, ami nekem bőven elég, soha nem vagyok éhes, mint ezelőtt. Tehát végre tudok izmot építeni, hiszen ahhoz megfelelő kalóriabevitel kell. Különösen figyelek a fehérjebevitelre, napi 100-120 g fehérjét viszek be, ez is hihetetlenül fontos a fejlődéshez. Ezen kívül elkezdtem kreatint szedni, ami látványosan segíti az izmok fejlődését, valamint BCA-t, ami szintén hatékony. Természetesen tiltott szerekhez nem nyúltam soha, és nem is terveztem. Nem szeretnék 50 évesen szívbetegségbe meghalni, nem szeretném, hogy kinőjön a szőröm, az ádámcsutkám és egyéb olyan dolgok, amiket nem szeretnék, hogy kinőjenek rajtam. Az edzés mennyiséget is emeltem egy kicsit, hetente 3-szor alsótestre, egyszer felülre edzek, hasazás és vádlizás, egy kis húzockodás mind a 4 edzés után van. Ezen kívül hetente 5-6-szor fél órát kardiózom, elliptikus trénerem. Tehát egy héten nagyjából 8 órát sportolok. Itt jegyzem meg, hogy a novemberi műtét óta nem szedek egyáltalán vérnyomás csökkentő gyógyszert. Véleményem szerint ez nem csak a súlycsökkenésnek, de a rengeteg kardió edzésnek is köszönhető. Sokan megkerestetek a motivációs videóim után tanácsot kérve, hogyan lehet sikeres egy fogyókúra, de én nem győzöm hangsúlyozni, hogy nem fogyókúrázni kell, hanem életmódot váltani. Természetesen mindenkinek jó szívvel adok tanácsokat, elmondom nekem milyen praktikákkal sikerült lefogyni, de kizárólag rajtad múlik, hogy sikeres lesz-e vagy sem, hiszen te voltál az, aki odáig eljutott, hogy elhízott, ezért kizárólag te vagy a megoldója annak, hogy rendbe hozd, ha már így alakult. Nem győzöm hangsúlyozni, hogy ha nincs meg a bekattanás, az elszántság, a kitartás, akkor én bármit mondhatok, nem fog sikerülni. Lehet az evésen kívül is olyan elfoglaltságokat találni, amik örömet és boldogságot okoznak, amiben kapaszkodni lehet, ha az ember rosszabb paszban van, ezeket meg kell találni. Vagy ki lehet tűzni célokat, mint én ezt a 3 gyakorlatot, amiben fejlődni szerettem volna. Ezeket ki lehet tűzni célnak. Még ha nem is szereted ezeket a gyakorlatokat, én is utáltam a hasgörgőzést, aztán teljesen megszerettem, mikor jöttek az eredmények, és nagy boldogság volt, hogy ilyen rengeteget tudtam benne fejlődni.
Rengetegszer hallom és olvasom, hogy 40 éves kor fölött az ember, főleg a nők már nem tudnak fogyni és fejlődni olyan könnyedén. Ez engem teljesen kiborít. Itt vagyok az élő példa. 40 éves korom után fogytam 42 kilót, és 45 éves korom után, tehát tavaly november óta fejlődtem még óriásit fizikálisan. Ezért senki ne higgye el ezt a hülyeséget. Csak magatokba higgyetek. És ne felejtsétek, nincs lehetetlen, csak tehetetlen. Sziasztok!